Egy pár gondolattal át szeretnél benneteket vezetni a következő állomásra. Ma reggel eszembe jutott egy nagyon kedves kis történet, egy perces mese. Lehet, hogy másokban hallottátok, de aki nem, annak érdekes lehet. Volt egyszer egy szakács, akinek volt egy lánya. Ez a krumpli tojás és a kávénak a története. Ki az, aki hallotta már? És egy hét nagyon örülött neki. Volt egy nagyon körös szakács, és oda ment hozzá a lány, hogy benne szerencsétlen az élete, és igazán nagyon a gödörbe van, semmi nem sikerül neki, elege van az életből, ő neki minden nagyon rossz. És mondta a szakács, hogy gyere lányom, bemegyünk a konyhába, és akkor elővett egy szem krumplit, elővett egy tojást, és elővett a kávét. Majd öntött rá forró vizet, mindegyre külön-külön, és 20 percig főzte. A lány nagyon türelmetlen volt már, hogy ő már ideges, ő már szeretné tudni a választ, hogy miért kell ezt a sok hülyeséget megvárni. De maradj csak csendben, lányom, figyelj! Letelt a 20 perc, elővette a szakács a krumplit, a tojást és a kávét. És akkor mondta, mit látsz? Hát én nem látok semmit. Azt mondja, van egy főtt krumpli, van egy főtt tojás, meg ott a kávé. Mit kellene látnom? És akkor azt mondta neki a szakács, hogy nézd! 20 percig a forró víz, rajta volt a krumpli, megkövült. 20 percig rajta volt a tojáson a forró víz, keményre. 20 percig ott volt a kávén ez a forró víz, és egy finom nedű lett belőle. Milyen akarsz te lenni? Ugyanaz a hatás. Az élet meg tud keményíteni, puhán is lehet, meg tud puhítani, de lehetsz kávé. Egy zamatos finom, ami beleolvad a világba, egyé válsz vele, és egy finom nedű leszel. Én kívánom nektek a mai napra, hogy kávék legyetek, és olvadjatok vele ebbe a csodálatos környezetbe, és ebbe a csodálatos millióbe, amit kapok az előadóktól, és legyetek kávék, ne csak erre a mai napra, meg a holnapira, hanem egész életetekbe. És következik egy fantasztikus előadó, aki most a hölgy után egy férfiú. Nagyon fiatalon kezdte a pályafutását, 8 évesen nézett először távcsőbe, és akkor magával ragadta a csillagászat, majd középiskolájába elkezdett vele egészen komolyan foglalkozni. Az asztrológiának a nagy tudósa, azt hiszem, és előadója, ami fantasztikus, úgy gondolom, amit hallani fogunk tőle. És ami engem nagyon megfogott, ma többször is fogunk a médiáról hallani, hogy a média mennyire becsapja az embert és elvezeti. És nagyon tetszett, amit Zsolt írt magáról, hogy a média egy eszköz, olyan, mint a kés. Tudunk vele vágni is, de tudjuk másra is használni, például egy kenyeret vágunk vele, vagy valakit meg is tudunk vele ölni. Tehát attól függ, hogy ezt az eszközt mire használjuk. Fogadjátok nagy szeretettel a következő előadónkat, Kis József Zsoltot. Köszönöm szépen a bemutatást, még hivatkozom rá, mert inspiráló volt, és köszönöm a meghívást erre a rendezvényre, és szeretettel köszöntök mindenkit. Én alapvetően fegeződni szoktam, mert a belső dimenzió erről szól, most lehet, hogy mind a kettőt használom. Köszöntöm azokat is, akik a YouTube csatornán kísérnek figyelemmel. Egy gyakorlattal fejlődött be az előző előadás, és én is egy gyakorlattal kezdek, ami ide tartozik ehhez a témához. Úgyhogy kinek-kinek saját módszere szerint azt arra hívok mindenkit, hívok benneteket, hogy csöndesüljünk el. Ennek egy nagyon jó módja az, hogy keressünk egy fókuszpontot, vagy hogyha már valaki úgy érzi, hogy nem annyira háborog az elméje, akkor becsukhatod a szemet. És figyeljünk picit befelé együtt. Tudatosítsd a teret, ahol ülsz, kedves nézők és itt lévők az érintkezési pontokat a testben, a test, ahogy érintkezik a ruhában, a bőrön, a levegővel, azzal a felülettel, ahol helyet foglalsz, csak légy tudatos ebben. Most lépjünk tovább egyel, szintén csukott szemmel. Kérlek, idézz fel a teret magad körül.
vizualizáld. Ha valaki nem annyira vizuális típus, akkor meg tudod idézni tudati mozdulattal, akár láthatod kívülről magad, ahogy itt helyet foglalsz, vagy ahogy jól vagy. És megint tovább megyünk, a légzés mindig itt van velünk, a létünk örökítmusa. Első lélegzettel kezdődik az élet, utolsó lélegzettünkkel a fizikai élet véget ér. Kísért figyelemmel ezt a légzést, mintha egy csörgedező patakot figyelnél, vagy a tengerparton fölbukkan a valamerülő hullámokat. De a figyelő vagy, nem vagy azonos a hullámmal, figyelő vagy. A légzés szállítja a figyelmet. És ahogy elcsöndesültek az elme hullámai, most jön egy pici imaginatív gyakorlat, ami a témánkhoz kapcsolódik, és kérlek, hogy ez egy belső munka, mindenkinek a intimitására tartozik, tehát nem kell ezzel egy erőszint valami, legfeljebb önként. Mondok két fogalmat, és azt figyeld meg, hogy milyen érzést kelt benned, milyen gondolat jön föl, esetleg milyen testérzet. Megjelent más is, kép is, egy szimbólum is. És direkt nem hagyok időt, hogy asszociálj tovább, hiszen az a lényege, hogy ami először fölmerül, azt tedd el a kispolcra, mert hogy inspirál valamire, előveheted az előadás végén, vagy további belső munka során használható. Felelősség. Mit jelent neked a felelősség? Szabadság. Mit jelent neked a szabadság? Szabadság és felelősség. A kettő összefüggése. Mit jelent neked? És engedd is el, maradj a csöndedben. És ilyenkor szoktam magam részéről tenni egy hibát, felajánlásként hitek világképe szerint magában. Tehát egy ilyen mozdulatot. Közös együttlétünkre és az egész napra, a holnapi napra is, amiért egybe gyűjtünk. Magadban lassan találd meg ennek a végét. És megőrizd ezt a belső figyelmet. Bent és fönt mindannyian egyek vagyunk, és ez a gyakorlathoz még vissza fogok térni. Még annyit a bemutatásomhoz, hogy én elsősorban ezekről a dolgokról abban a minőségében beszélek, amit nem hangzott el. Mentálegész szakember vagyok, illetve személyiségfejlesztéssel dolgozom, valamint ebben van néhány személyiségfejlesztő terápiás módszer, amit a végzettségeim, illetve a törvények engednek, bizonyos szakemberekkel együtt csinálom, illetve egyedül. Ebben kevesebb szerepe van a asztrológiának, a médiának még kevesebb, de azért az asztrológiát olyan észrevétlenül fogom használni, hiszen ez egy ősi, öncsors, világismereti elfigyelő rendszer, és az időnek nem csak egy mennyiségi aspektusa van, hogy most hány percig tart ez az előadás, hanem egy minőségi, vagyis hogy
az emberlétnek egy alapja ugye az, hogy tapasztalunk, és rögtön megkérdezhetném az itt ülőket, vagy a képernyő előtt ülőket, hogy mi is a biztos számukra, ezzel ellen gondolkodni. Egyébként nem tudom, van-e valakinek valamilyen reakciója erre jelenlévők közül, hogy kinek mit jelent a biztos. Biztos volt, vagy mivel lettünk biztosak. Van valakinek erről bármilyen őszinte megnyilatkozása? A változás. Igen. Nekem is ez az egyik pont. A másik pont nekem a szeretet egység. Egy kicsit az, amit Judit itt a előadás vége felé kaptam el, mondott. Aztán azt is fölteszem azt a kérdést, és ez inkább megint legyen önreflektív, hogy mi is a legfontosabb az életedben, személy szerint. És lehet, hogy ha befelé figyelsz, akkor megjelennek különböző helyzetek, jelenségek, kapcsolódások, kötődések, emberek, akár dolgok, de lehet, hogy egyetemesebb megélések, vagy egyetemesebb megéléseket legyen fogalma. Érdemes ebben beljebb menni. Vagy hogyha valaki valamilyen külső dolgot fogalmaz meg, hogy mi a legfontosabb, akkor tovább kérdezni, hogy ha azt megélem, ha ahhoz kapcsolódok, ha azt birtoklom, akkor az miért fontos nekem? Nekem az állt össze, hogy visszatérve a tapasztaláshoz, hogy van változás, ez biztos, ebben tapasztalunk, és az ember egy önébredő eszmélő lény. Ez egy megismerés, és hogyha megnézzük közvetve, közvetlenül, tudatosan, tudattalanul, a szeretet egység állapotára vágyunk, arra vagyunk hangolva, azt keresünk. És hogyha az időminőségét vizsgáljuk, természetesen van egy olyan abszolút szint, ahol semmi nem értelmezhető, hiszen itt van a személyiségünk, egy fontos személyiség funkció az elme, duálisan érzékeljük magunkat és a külvilágot, és akkor mindenek értelmet vagy magyarázatot keresünk. De egyébként a tapasztalat azt mutatja, hogy az időminőséget úgy érdemes vizsgálni ennek a megismerő tapasztalásnak a tükrében, hiszen mindig tapasztalunk valamit, sőt, ha ebben direktebb vagyok, akkor még azt is mondhatjuk, hogy az élet egy tapasztalási iskola, amiben lehetőségek és feladatok vannak, attól is függ, hogy ki milyen tudatszinten van, és mit tekint feladatnak, és mit tekint lehetőségnek, ez oda visszajárható. És amikor az időminőségét vizsgáljuk, akkor tulajdonképpen azt vizsgáljuk, hogy mit tapasztalatunk, és mire van lehetőségünk, miért is, hát ez mindenkinek a maga adja meg a választ. Azért, hogy az emberi értékeket kibontakoztassuk, magasabb szinten az emberi erényeket, amitől egész egyszerűen jó embernek lenni, vagy a szeretet egység tudatosság állapotához közelebb kerül. És valóban megfigyelhetjük, akár tudományosan, akár spirituálisan tapasztalati síkon, hogy ahogy kezdtem a tegeződéssel, hogy mindannyian egyért vagyunk, a belső eszenciákban, a végső természetünkben, vagy éppen az ego működésében, az, hogy vagyunk mi a dualitásban, hogy különbözőek vagyunk, hogy milyen lehetőségeket és feladatokat hoztunk, az milyen utakat szab nekünk az életben, ott hol tartunk, milyen tudatossággal vagyunk ebben az egóban a személyiségben és az ego személyiségen keresztül a sorsalakításban, és hol tartunk személyiségi érettségben. És ettől függ az, hogy egy időminőségből mi mit főzünk, itt térek vissza a meséhez. Hogy kávét főzünk, krumplit főzünk, vagy tojást főzünk. Egy picit más aspektusból használom azt a mesét. Ezért mondtam, hogy inspiráló volt. Nagyon sok egy időszakot, egy időminőséget sokféleképpen meg lehet élni. És valóban jelfigyeléssel kezdtem, hiszen amikor beszéltünk, vagy kezdem, amikor beszéltünk erről a rendezvényről, Edittel, akkor ez jött a térből, mind a kettőnkből, hogy igen, javasoltam is, hogy kapcsolódjunk az időminőséghez. Az időminőség szavához, tanításához. Itt vannak ciklusok, bekezdések, mint egy egyetemen, hogy meg lehet mondani előre, hogy mikor, milyen tananyagot tanulunk, miből vizsgázunk, és a többi, és a többi. Az már rajtad múlik, hogy hányasra vizsgázol, mit kezdesz az alattudással és a különböző okmányokkal. Na most, amit ezzel szerzel. Na most nem akartam nagy merítést, mert itt vagyunk 22-ben, és tulajdonképpen
Ugye itt az jelfigyelő rendszer úgy működik, ez a kozmikus óra vagy a kozmikus idő. Ugye erről sokan beszélnek, Keplertől kezdve Jungon keresztül sokan, hogy az idő minőség, milyen az időnek a minősége, tanítása, az mit is jelent. És azt is érdemes tudni, hogy illetve elgondolkodni, és én minden előadást úgy tartok, hogy inkább meghívlak benneteket, vagy a hallgatókat egy közös gondolkodással, elmélkedéssel, ami egyébként a szellemi utak sajátja, gondolatok mögé nézésre, hiszen én azt tudom csatornázni, ahol tartok ébredtségben, önismeretben és tudatosságban, és mindenkinek megvan a saját tudatszintje és saját tapasztalata, azzal tegyétek belsővé, azzal egyeztessétek. Mert minden esetre, ahogy én most értem a világot, az embernél van alapvetően három sík, a tisztán spirituális, szellemi, a psziché, vagy személyiség síkja, és a fizikai sík, vagy a fizikai test. És ez bizonyos értelemben a létegzettség kifelé is van, és amikor van egy kozmikus időszerűség, ami nem azt jelenti, hogy megtörmedik az előadás, hanem mi az a gondolati, tudati, érzelmi tartalom, ami megjelenik közöttünk bennünk, ez a minőség. Ezt fejtegetik a jelfigyelő, egyetemes jelfigyelő rendszerek, hogy tanuljunk belőle. És amikor van egy időminőség, akkor ez minden síkon érvényesül, hiszen minden sík egy. Ezt nem tudom, megfigyeltétek-e, kinek milyen tapasztalata van erről, hogy ami szellemi síkon igaz, az igaz a psziché síkján is, és igaz tapasztalatilag a fizikai síkon is. Ezért van az, hogy amit a haladó tudomány állít, a valódi haladó tudomány, azonos a spirituális tapasztalatokkal, vagy spirituális tanításokkal. Ha valaki egy viszonylag érett személyiség, vagy van önismerete, és elég tudatos, a gyakorlati síkon is, tulajdonképpen kísérletileg is, azt mondom így, az igazolható. És amikor van egy ilyen időminőség tanítás, akkor az minden síkon érvényesül. És ami megjelenik a életszínpadán, az anyagban, a sűrű anyagban, ugye ez a testünknek felel meg, az csak olyan jelenhet meg, ami visszatükrözi azt a személyiség szintű minősége, ha úgy tetszik, tanítást, és szellemi síkú tanítást, amit éppen tapasztalunk. Tehát ez semmi nem kivétel. Na most, 2020 vége óta ez a téma, ez egyik legfontosabb fő témám, ami az előadás címe, és amivel elkezdtünk az imaginációval dolgozni, egy önreflektív gyakorlatban. És ebből ez most, mint asztrológus mondom, igen, hogy nagyjából ez olyan, szűken veszem olyan december közepéig, ha kicsit tágabban olyan január második feléig érvényes lesz. És bizonyos értelemben ugye úgy, mint az egyetemen a tananyag, ezek egymásra épülnek, és egy jelleg is fog folytatódni, csak utána már picit más, nem picit, hanem más dolog lesz. Egyébként egyetemesen mindig ugyanazt tanuljuk, mert nem tanulhatunk mást, csak más arcait, más aspektusait és más tudatszinten vagyunk, egyéni és kollektív síkon, illetve attól is függ, hogy az előző tananyagot mennyire abszolváltuk, mennyire értettük meg, valósítottuk meg szellemi, személyiség és viselkedés szinten a fizikai síkon, és természetesen amit nem oldottunk meg, vagy nem úgy oldottuk meg, vagy nem magas szinten éltük meg, azoknak a következményei is visszajönnek. Na most beszéljünk egy picit erről. Ugye először az idők szava tekintetében ezt honnan lehet észrevenni, hogy az egész felelősségszabadság dolog nagyon-nagyon bejön a térbe. Ezt hangsúlyoznom kell, hogy ugyanolyan súllyal érvényesül az emberi rendszeren belül, tehát az emberi személyiségben is, illetve a fizikai síkon is. Nyilván a emberek, az emberiség többség esetleg, amikor tükörben látja a tanítást, tehát a fizikai sík tükrözi vissza, vagy az anyag tükrözi vissza, akkor azért szájbarágosabb a dolog. Persze van, aki így sem fogja föl, vagy így sem néz tükörbe, és nem tudja ezt értelmezni, pláne integrálni. De ugye így működik egyébként az asztrológia is, hogy lehetett például a Kígyó Levendi Bőrét címmel van egy saját YouTube csatornám. Ott tartottam egy előadást 2020. januárjában, amit már 19-ben terveztem, de technikai okok miatt 20-ban, mert láttam, hogy ez a tanítás, és láttam előre, hogy kollektív síkon az emberi szabadság korlátozva lesz kívül. És akkor ezért sürgettem, hogy személyesen megtartsuk az előadást, és akkor ez lehetett előre tudni, meg tudtam beszélni ezekről a folyamatokról, mert valójában a jelfigyelő,
kvázi jövőkutató is. A jövő, ezeket nem jövő, mert a jelen, tehát tulajdonképpen itt a jelenről van szó, és itt nagyszerű velős előadás lesz kertészetről, mezőgazdaságról is, hozom ezt a hasonlatot, hogy ez az analógiás gondolkodás, vagy archetipusokkal való munka, aminek lényege a lejelfigyelő rendszereknek, ez olyan, hogy ha te tudatos vagy a jelenben, tudatos vagy abban, hogy egy kukoricamagot vetsz el, nem kell egy jós tehetség ahhoz, hogy kukorica lesz belőle. Ha tudod a magnak a fajtaját, az is, hogy milyen típusú, milyen ízű és mikor fog beérni. Tehát nagyjából azért ez így működik, azért van az, hogy ha valaki tisztán tartja a tudatát, beletágul egy magasabb rendűbe a tudatossága, a személyiségében van önismerete, tehát nem torzítja az optika, akkor a jelenből le lehet vezetni a jövőt. Valójában ebben olyan nagy misztika nincs. Nyilván az asztrológia teszi hozzá a pontosabbakat, ezeket a tanításokat, mögöttes dolgokat, illetve annak adott esetben a precízebb időbeliségét. Tehát innen lehetett előre tudni, hogy egy olyan téma jön, ami megint egy egyetemes téma, csak egy olyan formában, hogy az ember, vagy az emberiség hogyan tudja a szabadságot és a felelősséget a helyén működtetni, és egyszerre működtetni, ugyanis egymás nélkül nem létezik. És ilyenkor, amikor a jelfigyelő figyeli a teret, meg a jelen, meg a jövőt, akkor nyilván elgondolkozik azon is, hogy jó, hogyha van, kitágul a tudatossága arra, hogy vajon abban a közegben, amit vizsgál, akár egy egyén, ugye egyszerű, ott sem nehéz, mert az asztrológus is mindig úgy dolgozik, hogy van a feladat, na de tudni kell annál az embernél, hogy hol tart személyiségben, és mennyire tudatos. Gyönyörű koncert is lesz ma este. Tehát ez olyan, mint egy hangszer, hogy kiszólaltatja meg azt a sorsot, milyen személyiség, milyen archetipusokkal, és abban milyen szellem lakik. Jó, tehát ez nagyon fontos. Ezért van az, most mondok egy házszámot, hogy ha valaki ilyen egypeti ügyrekként születik, és az, hogy ugyanabban a családban születik ugyanakkor, és mégis másképp reagálnak a dolgokra. Hát hasonló pályát fut be a két versenyző, de mondjuk lehet, hogy Schumacher vagy egy sorsoláson kiválasztott taxisofőr között a Hungaroringen más időt fognak futni. Csak egyszerűen azért, mert ő azt sokat gyakorolta. A taxisofőr is tud vezetni, de nem úgy. Tehát, hogy ezt így tudjuk elképzelni. Na most ugye, ami ebből nehezebb, hogy meg lehet szondázni a kollektív tudatot, csoporttudatot. Mi van a tudatmezőben és a tudat csoporttudattalamban, és bár az egész emberiségről beszélni. Hát nyilván ezt úgy meg lehet figyelni, és akkor ezt a kettőt lehet összerakni. És akkor azt mondom, hogy itt van az a három sík, hogy mind a három síkon lehet látni előre, hogy felelősség és szabadság, és ennek a kettőnek az együttműködtetés, ez lesz a tanítás. Már innen jött az, itt kezdem a fizikai síkról, hogy bejósolható volt, hogy a szabadsággal és a felelősséggel óriási összefeszülések lesznek a világban. Balhék, nehézségek, konfliktusok, és megjelenik ez a téma a térben. Na most azt már lehetett látni, hogy ennek különböző eszközei lehetnek. Ezt most direkt fogalmazom így, hogy eszköz. Azt szintén meg lehet fejteni így analógiásan, hogy valószínűleg mi lesz ez az eszköz. Már lehetett látni, amikor már Kínába kirobbant, ez ugye már 2000 előtte is volt nagy járvány, ugye Ázsiában, ami majdnem lehetett világjárvány, már lehet sejteni, hogy ez lesz az eszköz, ahol a felelősséget és a szabadságot tanulni fogjuk tömegszinten. És akkor ugye tulajdonképpen ez a konstelláció, ugye a konstelláció, planéta, állás, stb. Az nem okoz semmit, egy egyetemes összefüggés rendszer alapján az csak az idő minőségét mutatja, mint ahogy mit tudom én az erdész az évgyűrűkből látja, hogy melyik a csapadékos, kevesebb a csapadékos év. A irizből, az irizből, hogy milyen szervnél van a probléma, vagy a talpadban, a grupresszúverával, és így tovább, és így tovább. Tehát ebben sincs semmi misztikum, a világ eleve így működik minden szinten. És gyakorlatilag, nyilván itt a sűrű anyagban megjelent, hát mindannyian tudjuk, hogy felelősség és szabadság kérdésében miben vagyunk egy ideje. És itt például csak egyet mondok, mert szerintem elég szájbarágos a tanítás, de azért mondok egyet, ilyen felkiáltó jeleket, hogy nézd meg, hogy tömegszinten a szabadság korlátozás, hát nem is tudom, hogy mikor volt ilyen a világban, talán nem is volt ilyen, pláne azért, mert ugye nem volt ennyire összenyitva a világ. Egy. Kettő. Az emberek megszokták azt, mert hogyha a szociálpszichológiai szempontból nézzük, a társadalmak jó része azért nincs egy felnőtt állapotban. Tehát ugye korábban a
szociálpszichológusok arról beszéltek, hogy neurotikus társadalmakban élünk, még 70-es, 80-as évek. Ma az ezredforduló környékén ugye már arról beszélnek, hogy borderline társadalmakban élünk, ez azt jelenti, hogy határeset, tehát hogyha mondjuk a Krenberg-i pszichopatológiai skálát nézzük, az a nagyon-nagyon-nagyon súlyos személyiségzavar, ami néha ugye pszichózisba megy át. Tehát már arról beszélek, hogy gyakorlatilag generációk nőnek föl sérültek. Ami nem csoda, hiszen két alapvetően ateista, nem a anyaggal van baj, mert az anyag is a egység része, maga élő szellem, sűrű szellem, tehát ezt tudjuk. Csak hogyha valaki önmagában az összefüggés rendszerében nézi a következményt és az anyagot is onnan kiemeli önkényesen, erre mondtam, hogy az öntudatban egóra és az életlen személyiségre épülő materializmussal van a baj, és két nagy materialista rendszer uralt el a világot, ugye az egyik a szocializmus, a másik pedig a global kapitalizmus. Ez mindegyik maga módján szétverte az anya-gyermek kapcsolatnak az alapjait, ezt ugye különböző generációk ülnek meg hallgatják, tehát tudják, hogy miről beszélek. Ezért garantáltak az alapzavarok, amik gyakorlatilag a generációkon keresztül át is adódnak. Hát még nem egyes generációk, majd lesznek kitűnő fiatal előadók is, például a pszichológus is. Nyilván a generációk különböző feladatokat, lehetőségeket hoznak, ők aztán összekaphatják magukat, de sérültek a társadalom. És ugye ebből ugye lehetett látni, hogy vélhetően a tanítás, tehát hogyha nem vagyok elég tudatos, nincs önismeretem, akkor kevésbé tudom önreflektíven belül megoldani és belső szabadságon van a dolgokat. Mi történik? Sokkal inkább külső kényszer, vagy külső figyelmeztetés, vagy leállítás fog azt megtükrözni, és gyakorlatilag megtanítani számomra. Tehát ahol helyezem, amilyen tudat és személyiségérettségi szinten vagyok, ahol helyezem a felelősségemet, a szabadságomat, a biztonságomat, akkor az fog visszatükrözni, nem tud más történni, az tud tanítani. Tehát ha valaki életlenebb személyiség, öntudatlanabb, akkor az anyag tudja csak tanítani, a forma, a külvilág tudja tanítani, és ugye a közösség sok-sok egyén tudatából és személyiségből adódik össze, létrejön a csoport egregor, a közösségi tér. Sok-sok ember, amit nem integrált, ez jungi fogalom az árnyékában, tehát nem tudatosított, létrejön a kollektív árnyék, illetve amiben ilyen szellemmel gondolkodunk, és amilyen a elme tudatrezgésünk, az pedig a közösségnek a tudatszintje lesz. És azért ezt lehetett sejteni, hogy az össztudatszint az nem magas, ezért valószínűleg az anyagba fog ez leginkább megtörténni, és itt kapunk esélyt, hogy az anyagból az az ember, aki szembenéz magával, vagy legalábbis hajlandó szembenézni magával, és ez a szembenézés is olyan dolog, hogy megint ahol tartunk. Ha nagyobb az önismereti szint, nagyobb a tudatosság, akkor sokkal inkább belső szabadságból önként együttműködsz az idő minőségével, az idők szavával, akár elhívás, vezettetés, intuíció. Az se egy rossz tudatszint, most ez nem minősítés, hanem a fejlődés, vagy az ébredés, vagy a tudattárgyalás értelmében vannak. Amikor ugye a pszichológiában van egy ilyen kifejezés, egy kinyomás, tehát amikor elkezdődik egy ilyen belső presszió, hogy változz. Mert ugye ami kívül történik, tehát nem csak arról van szó, hogy szabadság és felelősséget, ezt jól kéne megélnünk kívül az anyagban, köztünk a társadalomban, hanem az egyénekben is, akinek érzi a belső feszültségét, és sokszor ez nehéz kihámozni, hogy a külső is hozza erre a jelzést, meg belül is feszültséget érzek, de az egy jó szint, hogyha ezzel én tudok dolgozni és rá tudok nézni. Az önismeret ott kezdődik, hogy elkezdek erre ránézni, és megismerni, és erről még beszélünk, felelősséget vállalni azért, ami az enyém. És akkor itt jön az, hogy akkor egy belső kinyomásból tanulni, és akkor tanulni ezt az időszakot. És utána pedig ugye jön a következő, amikor ez sem megy, akkor a külső kényszerekből. Akkor még mindig van esélye, és akkor növekszik a satú kívül, és akkor igen vagy nem, még mindig nem. Egyébként ebből még van egy 4 hónapos menet körülbelül. Ez azt jelenti, hogy ez a mintázat még itt lesz velünk. És ugye ezt én a YouTube csatornámon ugye havonta beszélek előre ilyen időszakokról, fél évre, hónapra, stb. És ott mondom már régen, tavaly óta, hogy például a következő 4-5 hónap szabadság és felelősség ügyében olyan lesz, mint amikor valaminek a záró akkordja, a fináléja. Hogy ott már a szabadság és a korlátozásnak több fizikai oka lesz a következő hónapokban, illetve mondtam, hogy ez már július végétől élesedik.
Tehát mondtam, hogy nem csak a járvány és járulékai, vagy vakcinák is ezzel kapcsolatos kontroll, nem kontroll, hanem egyébek gazdasági okok, politikai okok, társadalmi okok, természeti okok, energiaokok. Tehát a tavaly arról beszéltem, hogy emberek nem csak azért nem biztos, hogy nem tudnak olyan könnyen mozogni, vagy lesznek szabadságukban korlátozva, mert mondjuk járvány, hanem például a pénzügyi okok, üzemanyag, energia okok. És látjátok, hogy milyen rajzolat van már most a világban? Tehát, hogy most így ezek egyszerre fokozódni fognak már, és itt jön az, hogy ha egészlegesebben, holisztikusabban nézzük a világot, mert tulajdonképpen azáltal, hogy a személyiség tágul, tudatosabbak vagyunk az egóban és a személyiségünkben, pláne spirituálisan emelkedünk, szükségszerű az, hogy a kintet, a bentet, a föntet, a lentet elkezdjük egyben látni, amit nagyon-nagyon nem találcsolok senkinek, hogy önmagában a külsőt nézze és az anyagot nézze, mert ez egy teljesen vesztes-vesztes játszma, mert nem ébredsz belőle, nem fejlődsz által, nem tágul a tudatod, plusz inkább negatív érzések jelennek meg, és ez a tehetetlenség jelenik meg. Na most, hát egy-két ilyen példa erre, hogy ez hogy jött be, ugye úgy jött be, hogy ezt megint az emberiség megszokta, hogy a tudomány mindenre ad választ, meg egyébként a vezetők majd megoldják. Egyébként, ha megnézitek pszichológiailag, ez a gyerek szerep. Mert a felnőtt személyiség reagál így, a gyerek mondja azt, hogy a papa meg a mama majd megoldja. Ez a társadalmat felnőttség. És mi jött be a térbe? Az, hogy nem mondja már meg a tudomány. Tehát nem is volt ilyen az élet, hogy a tudomány ennyire nyíltan elvállalta volna, hogy ezt nem tudja megoldani. Ez már az elején kiderült. De ezt nem tudom, hogy semmi idő volt, tehát ez egy deklarált dolog. A politikusok úgy szintén. Tehát mert nem csak az volt, hogy a világ egyszerre állt le, hanem az is, hogy egyszerre történt egy ilyen színvallás. Meg még zajlik. És persze más ügyekben is. Na és akkor itt jön be kívülről megint csak, kívülről a hatása, hogy hoho, te vagy felelős az életedért. Hoho, te vagy felelős a szabadságodért. Sőt, te teremted a szabadságod. Na most ezek olyan dolgok, ugye talán az előadás elején említettem, ha nem, akkor most mondom, hogy igen, mondtam, hogy végül is mindig egyetemes dolgokat tanulunk, ami az emberlét misztériumjához tartozik, vagy ami végső univerzális elv vagy törvényszerűség, vagy valaki ismeri ezt a kifejezést, darmikus. Csak azon el lehet gondolkodni, hogy éppen most ez miért sűrűsödött be, el lehet gondolkodni, elmélkedni az emberiség eddig hol tartott, mert hogy itt ezek úgynevezett végső erények. Ahogy a személyiségben ébredünk, vagy érettebb személyiségé válunk, akkor emberi értékekként mutatkozik meg például az, vagy emberi értékét, hogy mennyire vagy szabad, és mennyire vagy felelős. Ha ezt már egészen magas szinten üveled, vagy éled, akkor már mint végső erény, ugye az erény, a dharma törvény, az erény, végső erény, ezt jelenti, úgy merül föl. Tehát végeredményben, amiről itt beszélünk, ez az emberlétnek az alapja, csak úgy tűnik, hogy akik most itt vagyunk, tapasztalunk, fizikai testben és személyiségben, ebben az időszakban itt besűrűsödött valami, hogy a kozmikus rend, vagy idézőben az égiek, most 2,5 évig tanítatják ezt velünk. Valószínűleg ez szükség van. És a anyagba ez csak lejön. Na most nézzük meg azt a részét, hogy ez hogy működik, illetve milyen összefüggései vannak. Ugye mondom egy picit elkülönítve, ahogy én ezt értem és látom szellemi dimenzióban, és a pszichés dimenzióban is, mert ugyanaz, tehát valójában ami végső szellemi tanítás, azt tanuljuk személyiség szinten is, és azt megvalósítjuk kívül, csak más emeleten. Ez olyan dolog, hogy mondjuk tanulsz számtan általános iskolában, tanulsz matematikát középiskolában, és lehet, hogy te matematikus vagy, vagy műszaki egyetemről is, akkor olyan szinten tanulsz matematikát, hogy az már gyakorlatilag metafizika, a spiritualitás. De végül is lényegileg ezen a mész föl. Kezdem először ennek az egyetemes összefüggéseivel. Az egyik az, hogy ez az időszak, ami ugye elkezdődött, tulajdonképpen ez a tanítás 20-ban élesedett be, de leginkább, sőt egy korszak kezdődött valójában 21 elején, ezért lehetett tudni, mondtam is azt, hogy ilyen mérföldes csizmát kell fölvenni, illetve most már végérvényesen föl kell nőni.
És ugye ez hogy van az ember rendszerén belül? Mondjuk képzeld el egy hasonlattal, hogy kapsz valami hiper-szuper, mit tudom én, Tesla autót, és korábban meg nagyon hagyományosat vezettél, és senki nem magyarázza el, és nem ismered, akkor nem tudod biztonságosan jól használni, kimész a közlekedésbe, mit nem tudsz. Felelősséget vállalni és szabadon vezetni. Hát magyarán a kettőnek az alapfeltétele a kellő önismeret. Személyiség szinten az azt jelenti, hogy én elkezdem látni szíről szíre, megismerni és elfogadni, aki vagyok, és az aki vagyok, ugye ez az identitás kérdés, ezt tudjátok, hogy ilyen élethez szóló ilyen hagymahámozás. Tehát ugye az identitás fejlődésnek vannak ugye szakaszai. Ebből írtam egyébként a felnőttkori identitás krízisből a szakdolgozatomat az egyetemen, tehát egy kliens kapcsolatból, hogy ugye ezek a rétegek hogy jönnek le, és hogy megy aztán egészen a spirituális szint felé. Ugye ennek az egyik része az, hogy az én ki vagyok, az a fölnövés, ez az első, amit meg kell csinálni. Egyébként a nyugat vagy a nyugati pszichológia helyezte a hangsúlyt. Utána az én ki vagyok már az én lebontása, de csak egy felnőtt életén tud együttműködni azzal, hogy elkezdje lebontani önmagát. Egyébként, ha látjátok, a spiritualitás, akár a nyugati spiritualitás, illetve a kelet, tehát a spirituális módszerek foglalkoznak ezzel a realizációval. Tehát minél tudatosabb vagy, azt mondod, hogy ha már mondtam az autót, hogy te vagy a sofőr, van az autó, meg az út. Ugye olyan nincs, hogy egy autó karosszériája okoz balesetet, hanem olyan van, hogy a sofőr. És mennyire vagy tudatos ebben a sofőrben, akkor elkezded megismerni magad a realitásodat, és mivel nincs külső megismerés, mert a világ nem így működik. Az egy másik kérdés, hogy persze, ha valaki tudósként asszendál, akkor a külsőből is befelé jut. Tehát én azt mondom, hogy nyugat-kelet, a kelet eleve befelé indult, és a nyugati haladó tudósok, akik fölébredtek, vagy éppen keleti haladó tudósok, azok is oda jutottak, csak ott át kellett lépni egy szintről, tehát ők már személyiségből tudtak transzcendálni, ezért talán meséltem azt, hogy volt olyan kliensem, aki ilyen nagyon ateista volt, itt egy előadáson, Pontolnából származik, és nem jártam plotba, stb. Majd a CERN-be került részecskefizikusként a gyorsítóba, és mondta, hogy ott ért meg, mert mióta ő a CERN-be dolgozik a gyorsítóba, tudja, hogy van Isten. De ő ott ért meg. Tehát gyakorlatilag teljesen más utat, tehát ki milyen úton érzékel, vagy jut el valahová. Na és a lényeg az, hogy minél inkább növeled az önismeretedet, annál reálisabban látod önmagad, és annál inkább reálisabban látod a másikat, vagy a világot. Ha valaki ismeri ezt a kifejezést, hogy karma, ami levetül úgy, tehát tulajdonképpen ez ilyen feladat és lehetőség csomag, amik így vannak az életünkben, és egy része szükségszerű, ez ilyen hozott hátizsák, és egyfelől másrészt pedig ezekben szokásmechanizmusok, mintázatok, beállítódások vannak, amik itt vannak velünk a jelenben, és ezzel teremtjük a jövőnket is. És például minél tudatosabb vagy egészen a te személyiségedben és személyiségen keresztül a beépült személyiségedbe és amit sorsként érzékelsz a sorsodba beépült ilyen mintázataiddal, úgy fogod jobban a másét is érzékelni. Tehát belülről való látás van, belülről való valóságlátás van, minden innen indul ki. És akkor visszatérek az autóhoz, hogy minél reálisabban ismersz egy rendszert, automatikusan elkezd fölébredni az, hogy felelősséget tudsz vállalni érte. Ez a következő lépcsőfok. És jön a következő lépcsőfok, hogy minél inkább felelősséget vállalsz valamiért, mert ismered a működését, a te rendszered, a külső, a kozmikus törvényeknek a működését, itt születik a szabadság. Megint visszatérve az autóra, hogy mikor tudsz leginkább szabadon vezetni, hát, hogyha nagyon jól ismered az autódat, tudod használni, ismered a kreszt, tehát a kozmikus kreszt, és emberként odafigyelsz a másikra. Mert ha nem, akkor vagy rögtön valaki balesetet okoz, vagy te okozol, vagy szabályt szegsz, megbüntetnek, stb. Tehát ugye ez egy alapvető elv, amire tapasztalatilag is, spirituálisan is rá lehet jönni, illetve gyakorlatilag, hát ezt nagyon sokan üzenték a
világuradalomtól kezdve a világkultúrában a spirituális emberekig és a tudósokig. Ugye itt van egy következő nagyon-nagyon fontos ugye ebben, hogy attól függ, hogy milyen a mélyfúrásunk. Tehát a személyiségben ezt fölismerhetjük, és a személyiségben még visszatérek, de amikor elkezdem megismerni önmagad, hogy ki vagy most, akkor ennek vannak olyan rétege, hogy lemehetsz az alapkapcsolatokig, hogy te mivel azonosultál be, hogy a szülőképek beépülnek az alapkapcsolat, és akkor meg tovább. Hogy vannak beépült tartalmak, amik a generációkon keresztül épültek be, mint transgenerációs minta, transgenerációs transmisszió. Van még mélyebb, ami a családi tudattalamban épült be, az ősök története már benne van. Ezek persze nem randomszerűek, amivel jelenből érdemes kiindulni, hogy mi van most velem, mi az elakadásom, mi a feladatom, stb. És akkor ezek automatikusan följönnek. Egész, és így elkezd valami történni. Ez a normál, ez a felnövés. Ugye el is mondok egy példát, hogy aki nem nőtt föl, az még a külvilágra és a szüleire fog mindent. Azért vagyok ilyen, mert ilyenek voltak a szüleim. Ott még nem nőttél föl, nem született meg a felelősség, de a szabadság sem. Aztán utána elkezded megérteni, hogy lehet egy olyan szint is, vagy kinyitod a teret oda, akár tapasztalatilag és másikon, hogy tudományosan, spirituálisan is látható, hogy vannak hozott tartalmak, és annak jelentősége van, hogy hova születsz be. Tehát, hogy kik a szüleid, mi az a közeg. És akkor már ez a felelősség egészen máshová kerül. És ezt lehet tovább úgy hálózni, hogy a felelősség a tiéd. Az életedért. Sőt, ha kinyitom a teret végső spirituális tanításokhoz, ugye ott már nagyon sok minden van. Ott már az van, hogy nagyon sok mindenről vagy, ahogy csak te vagy a felelős. Ez egyik oldalon az egy teher. És ez a egyik keresztül. Egyébként az a helyzet, hogy az asztrológiában ez a bölcsereg archetipusához tartozik, ami személyiség szinten a felnövés. A felnőttnek az egyik jellemzője a valóságot látja, és felelős önmagáért és belül szabad. A következő lépcsőfok ebből lesz a bölcsbolond. Az a szabadság archetipusa. És ennek a szimbóluma az, hogy felül egy kereszt. Jön a kereszt, mint a krisztusi kereszt. Ez nekem egy téridőfüggvény, föl kell vennünk az anyagot és a pszichét. Nekem benne van ez a Krisztusnak föl kell vinni a keresztjét, mindenkinek vinni kell a saját keresztjét. Keresztre feszítetik, és ha ezt elfogadod, tudatos vagy benne, ott jön az evangélium, ott jön a felszabadulás. És ez nekem rémel arra, hogy van szükséges keresztünk mindenkinek, és utána pedig van felszabadulás, harmadra föltámad. Buddha ugyanezt tanítja, hogy van szenvedés és van felszabadulás. Csak hát ezen keresztül tud történni. Tehát minél inkább például valaki odáig leáss, hogy ezeket a mintázatokat is tudja realizálni, hogy amivel beazonosultam, hogy jaj, az én hátizsákom. Ezt én hoztam, és ez a közegen megtükrözte, ahol születtem, mert azokon a szülőkön keresztül tudott ezt beleírni. És akkor ez minden én vagyok. Mondom, ez egy mély kút. És itt jön az elv, ami nagyon egyszerű tapasztalatú elv, hogy akár személyiségben elkezdesz realizálni és felelőssé válni, és tudatosságban folyamatosan így születik meg a szabadságod. Miért? Mert rájössz arra, hogy gondolj arra, hogy mondjuk bezárjuk magunkat ebbe a terembe, hogy valaki elteszi a kulcsot. Tehát realizálni kell, megismerni, hogy hol van a kulcs. Mi zártuk be magunkat, és ki lehet nyitni. Tehát, hogy itt van az, hogy ha realizálod, megszületik a felelősség, ott van a szabadság, hogy nálam van a kulcs. De ez tudatszint kérdése. Egyébként pontosan asztrológiában is, tapasztalatú egyéneknél, közösségeknél is, hogy ahogy növekszik az önismeret, és a tudatosság, úgy növekszik a szabadság, vagyis, hogy szabad akarat, szabad választás és determináció különböző arányait képviseljük ettől függően. Ugye a szabad akarat, szabad választás, csak egy példát mondok, hogy ez hogy körülíthető el, mondjuk képzeljétek el, hogy valaki ilyen nagyon öntörvényel, mondjuk egy átmentogott narcisztikus személyisége azt mondja, hogy én most autót akarok vezetni ezen a hétvégén, de mondjuk az illetőnek nincs jogosítvány, meg nem tud vezetni, és
Egy barátja oda visz egy autót, kölcsön adja, lepapírozza, itt a kulcs. Szabadon akarhatja, hogy azon a hétvégén vezessen, de szabadon választhatja el. Hát nem, mert nem tud. Jó? Tehát valójában itt jön a felelősség szabadság összefüggésében, és a szabadság összefüggésében a lét hierarchiája. Ez nem egy külső, hanem ez egy evidens, egy belső evidenciával következő. Tehát amilyen a tudat szinte, amilyen az önismereti szinted jelenleg, úgy kötött, vagy nem kötött, vagy szabadabb a te szabadságfokod. Ezt nem kívülről, hogy ez a létnek egy természetes hierarchizáltság. Aztán, hogyha ezt kivisszük a cselekedetek szintjére, a sorsvezetés szintjére, figyeld meg azt, ugye ez a bizonyos, ahol mondtam azt, hogy hozunk hiedelmeket, szokásmechanizmusokat, beállítódásokat, egyebeket, ezek mind ilyen mintázatok, ugye többféle megközelítés szerint ilyen mintázatokból épül föl az emberi személyiség, ezek a hozott csomagok lehetősége, és ezeknek tényleg van egy olyan része, ami szükségszerű, most nem akarnék belemenni, erre nagyon sokféle tanítás van, mert külön előadás témája lehetne. Egy része valóban determinál bennünket, mert azt észrevesszük, hogy kinek születünk, minek születünk, hova születünk, determinál. Na de itt megint, ha elkezdesz mélyfúrással az önismeretedben tárulni, hogy mi a te tered, a te személyiséged, valójában amit sorsnak nevezünk, az egy szövet, meg amit személyiségnek nevezünk, az egy szövet. Amikor az önismeretben odáig jutsz, hogy amit te belül megélsz jelleget, az hogy jelenik meg a karmikus teredben? Erre nagyon jó a tapasztalati teremben, erre nagyon jó térkép például az asztrológia, azért is tanítom két évfolyamban, hogy haladom egy kezdőcsoport. Itt igazándiból azért jó, mert egy olyan térkép, hogy amivel dolgod van, ott van, és azt vagy te viszed a személyiségedben, vagy te viszed a sorsodban, tehát például te viselkedsz úgy, vagy bevonzol olyan helyzeteket, embereket, akik ezt megtükrözik, vagy kiprovokálod helyzetekből és emberekből megtükrözik. Tehát, hogyha valakiben egy átdolgozatlan agresszió van, akkor addig fogja rázni a pofonfát, míg valaki nem ad egy pofont. Ilyen egyszerű. Vagy te fogsz pofoszkodni, vagy valakivel találkozol, aki fölfofozd, vagy valamilyen jelenséget ki fogsz provokálni, mert ez a téma a tihét. És ez egyébként olyan egyetemes, hogy ez lehet egy természeti jelenség, egy baleset, egy kutya, ami ugye az agressziót képviseli, egy autoagresszív betegség, egy agresszív ember, egy partner, aki éppen vele szeretsz. Sasa, te témád, és minél inkább rájövünk arra, hogy mi a te témád, és megint jövünk be a felelősségbe, és azt mondod, hogy ja, az én témám, és elkezded ezt. A megértés csak az egyik szint, ez a felismerés. Utána jön az, hogy tudatosítani, és a személyiségben átdolgozni, és meg is csinálni. Ezek fázisok, méghozzá elég komoly lépcsőfokok. És ott születik meg a szabadság. És amikor a külső teretben elkezded megérteni, és tovább megyek tudatosítani, hogy ez miért van veled, vagy miért alakult így az életed, mert mindenki, szoktam mondani, hogy egy csúcsra törekszünk, egy a lényeg, és azzal kezdtem az előadást, hogy ott van az egység, a szeretet egység állapota, amire teremtve vagyok, azt gondolom. És ebben van egy egó, és van egy út, csak azért amilyen egót kaptál, amilyen utat kaptál, vagy beazonosultál, vagy kreáltál, és ahol ebben tartasz, csak ott tudsz haladni, és ott tudod megtenni a következő lépést. Egy másik ember útján nem tudod ezt megcsinálni. Ezért van az, hogy minden önismeretnek, sorsismeretnek a nulladik pontja az, ugye megkérdezhetném azt is, hogy szerintetek mi az önismeret, gondolom senki nem azt mondja, hogy a világot változtasd meg, vagy a másik ember, de szerinted az önismerete, hogy magadat megváltoztasd? Vagy kinek mi a véleménye erről? Ha mondtad valamit. Ők nem tudnak a nézők, de esetleg tudnak, akik itt vagytok. Hát ugye azért nem, mert ha a Jóisten azt mondta, hogy a hetedik napon megpihent és úgy van jól, ahogy van minden, és beleértve engem is, akkor nem kérdőjelezheted meg a végső rendet. Hát az önismeret, hogy elkezdem megismerni önmagam, és az, amiről Einstein beszélt, a viszonyulás. Megfigyelő és a kísérlet. Jó? Tehát, hogyha én elkezdek tudatos lenni önmagamban, akkor automatikusan történik a változás.
De először kapcsolatba kerülnék. Ugye ez nem véletlen, hogy keleten ugye tipis megszerítésének nevezik az egót, ugye mi lovas nemzet vagyunk azon. Képzeld el, azt mondom, hogy szerítítenél meg egy vadlovat. Hát valószínűleg nem úgy, hogy megváltoztatod azonnal, mert ez nem fog menni. Hanem megfigyeled, megismered, elfogadod. Az ego az ilyen vadló. És akkor úgy jön maga a változás. Úgy jön maga a változás. És amikor már ezeket a szintekbe beljebb vagy, tehát realizáció, következő lépés, megszületik a felelősség, és azt mondom, hogy ja, itt született meg a szabadság, mert akkor én tudom irányítani. Én tudom irányítani. Hoppá! És amíg a legnehezebb, amikor ezek a nagyon-nagyon nehéz ilyen determináltnak tűnő tartalmak, miért születtem úgy, miért alakult így, miért ez van, és most személyesen ezek nagyon-nagyon beélesednek ebben a 2,5 évben, közel 3 évben. Mennyire békéltél meg szükségszerű dolgokkal, és mennyire tanul, mit tanulsz belőle, mennyire vállaltál felelősséget szükségszerű dolgokért, múltbeli dolgokért, jelenbeli dolgokért, és mennyire érzed ezt úgy, mintha valaki rátette volna. Nem az én keresztem, valaki rátette. Tudjátok, van az a történet, vagy az a vicc, hogy meghal valaki, és akkor klinikai halálállapotába kerül pontosabban, még nem halt meg. És ugye ott találkozik Szent Péter, és Szent Péter mondja, hogy hát, fiam, de még nem járt le az idő, még visszamehetsz. De látok, hogy menni. De miért kérdezi Szent Péter? Mert nem bírom a keresztemet. Na most van még egy pici idő, kapsz egy kegyelmet, válasz egy másikat, amíg újraélesztenek, és akkor bemegy a depóra, ahol ott vannak a keresztek, leteszi a kapuba a keresztjét, és elkezd keresgélni, majd utána szól Szent Péter, hogy hamarosan visszajössz a testedben, mert sikeres az újraélesztés, és most már döntened kell, úgyhogy akkor most már gyere. Aztán fölkapja egy keresztet, jön vissza, és Szent Péter még utána szól, hogy tudsz arról, hogy melyik keresztet hoztad el? Visszanéz azt, amit letettél a bejáratnál. Csak a tiéd, csak a tiéd. És amikor ezzel elkezd, nagyon nézzétek meg ebben az 2,5 évben, mivel nem még éltetek meg, és mennyire még, van-e belső küzdelem azzal, amit nem realizáltál, nem tudtál felelősséget vállalni, és ott nem vagy szabad, sorsodban, eddigi történéseidben, személyiségedben hol nem vállaltál felelősséget, és ezért hol nem vagy szabad, és ott függő vagy. Függő vagy a saját vágyaid, gondolataid, személyiségműködésed, és a külvilág által, mert a külvilág ezzel fog függésbe hozni. Különböző hatalmak, érdekcsoportok, reklámok, média, minden. Hát nagyon jól tudjuk, hogy megint ugyanolyan dolog, ha már a média szintén említetted a felvezetőben, hogy nyilvánvalóan a reklámokkal, egy ebből a média elsősorban azokat az embereket tudja manipulálni, akinek életlenebb a személyisége, akinek életed már nem. Ezért van az, hogy bizonyos hatalmi érdekcsoportoknak nem érdeke az, hogy az emberek önismereti szintje, önismereti intelligenciája, a társadalom lelki egészsége emelkedjen. Mert egyébként ezek azok már nem manipulálhatók úgy, manipulált figuraként. Tehát, hogy hol vagy függő? Mert ott függő vagy. Ahol nem vagy szabad, ott függő vagy. És itt jön az, hogy ha nem látod a valóságot, személyiség szinten az érettség, ugyanaz az archetikus, spirituális szinten mondják azt, amiről a bölcs öregről beszélek, hogy a bölcs az látja színről színre a valóságot. Tehát a dolgokat annak látja, ami, és erre van egy hasonlatom, hogy itt van egy szék, itt van egy szék, és mondjuk amivel részben kezdtem az előadást. Olyan ember, aki csak az anyagot látja és a következményt látja, az látja ezt a széket és tudja székként használni, de illúzióban van, mert azt hiszi, hogy ez csak anyag, meg ez állandó. Holott az anyagban tudjuk, hogy a legkevesebb micsoda, a legkevesebb az anyag, és a legtöbb a szellem és az üres tér, és ráadásul ez fluktuál, nem is statikus, és nem ugyanaz, mint 5 perccel ezelőtt. Tehát már nem igaz. Na most van mondjuk az elszárt villaködős bulvárzetorikus, aki meg azt mondja, hogy hát ez egy fluktuáló valami, ez szellem, meg mit tudom én, de nem tud rájönni. Na, az a bolond, vagy aki pszichózisba került, a másik pedig az ateista, egy részét látja a dolognak.
Na most ott jön a felnövés, és ott jön a valóság látása, hogy én látom azt, hogy ez formailag milyen, de ez egy illúzió, azt is, hogy mi van mögötte, és ezzel együtt tudom szépnek használni. Na, itt kezdődik a tudatosság. Akkor nem vagyok sem őrült, sem materialista. És ugye itt van az, hogy akkor elkezdem a saját rendszerben is a valóságomat látni, felelősséget van, és ott szabaddá válni. Idézzétek fel azt is ebben az időminőségben, kérlek, hogy mi az, amiért úgy igazán felelősséget vállaltál, és tudatossá váltál vele, van-e benne, és van-e ilyen élményed, hogy rohadt nehéz volt, először még hárítottad, nem az én kereszt, stb. Beleálltál, és valami elkezdett kioldódni. Mert elfogadtad, és ott van a felszabadulás. Tehát azt is, hogy hol van a összefeszülés ebben az életedben, és hol van a felszabadulás. Azt akár, ugye egy picit később kezdtem, tehát egy óra lesz az előadás, nem akarom csorbítani, kicsit déltől még tovább megyek, nem sokat. És a lényeg az, hogy ha ezt minél több ember belülről tudja csinálni, akkor az adott helyzetben a felelősséget és a szabadságot egyszerre tudja működtetni. Most megint visszatérek arra az évre, hogy ugye mire tanított a járvány, meg tanítanak ezek a dolgok, hogy egy csomó minden rá lett bízva kényszerűen. Ilyen sem volt még. Ugye neked kellett eldönteni, hogy most hogy prevenció, hogy védekezel, hogy nem, amikor jöttek a vakcinák, az, hogy akkor most beszúlatod-e a vakcinát, vagy nem, vagy miért, vagy hányat. Igaz? Tehát gyakorlatilag a te, és itt az élet. Tehát itt felelősség a saját életed, meg másokkal kapcsolatban. És minden a rajzolat azt mutatja, hogy én sok embernek segítek, sok emberrel kapcsolatban vagyok, hogy volt, akik azért haltak meg, hogy a családtagjaik már teljesen felelőtlenek voltak, például azért az egyiket csinálták, vagy éppen a másikat nem csinálták. Ez egy egyéni karma függő és tudatszint függő is egyébként, sőt, azt hiszem akarok ebbe belemenni, de hogy valójában egy adott helyzetben ez az időnőség tanítja, hogy ha ezt a belülről ezt a folyamatot te csinálod és ebben éled vagy, akkor fölismered, hogy a felelősséget és a szabadságot hogy tudod egyszer működtetni. Ugye nem véletlen, hogy a filozófiában is megjelenik, vagy a filozófiai vállalatok, hogy életek filozófus vagyok, a filozófiát végeztem, és akkor hoztam ilyen, szoktam ilyen példákat hozni, hogy ugye a szabadságot felismer szükségszerűség ismerjük. Hogy amiről Goethe beszél, hogy a szabadság ugye ott kezdődik, most szabadon idézem, hogy szabad akaratból választod azt, ami a sorsod. Tehát, hogy ez egy beilleszkedés gyakorlatilag a kozmikus rendbe, és ez földölni. Ha ez kibillen, tehát ennek az árnyéka a felelőtlenség és a szabadosság vagy öntörvényesség. És ez a kettő párba jár, mint ahogy a fölépítettsége is párba jár. És ott, ahol felelősséget válasz, mert dolgod, mert sorsod, akkor ott születik meg a szabadság. És az egész időszak azzal kezdődött, amiben meg benne vagyunk és bele leszünk, hogy volt az a játék, ilyen gyerekkoromban ilyen golyócskát kellett ilyen labirintusba beleillesztgetni, hogy ilyen fölrázó időszak. Tehát nagyon sok embert, aki nincs a helyén, elkezdje fölrázni, hogy a helyére kerüljön, meg összerázódjunk. A kettő összefügg, mert nyilvánvalóan, ha te, mint sofőr visszatérve az autó hasonlathoz, nem vagy tudatos, nem urolod az autódat, akkor nem fogod úton tartani az autódat sem. Tehát először a sofőrt kell rendbe hozni, hogy tudjon az útján haladni. Tehát születik egy felelősségből egy szabadságot, hogy az önismeretet birtokában te kompetens sofőrré válsz, utána meg amit a dualitás szüleményeként az ego sors rajzolatnak él meg, de az valójában az a szövet, amit hoztunk, csak ez egy optikai csalódás, hogy kívülről sorsként látom azt a tartalmat, ami belül személyiség tartalom, ez valójában ugyanaz, mert egység van, de most ez hosszabb lenne erről megint beszélni, és tulajdonképpen akkor ebből fogod megtalálni, mert sokan kérdezik az, hogy honnan tudjam, hogy mi az én sorsom, karván sorsom, élethivatásom, életutam. Hát úgy, hogy elkezdesz fölismerni azt, hogy milyen a személyiséged, az hogy működik. A személyiség mögött ott vannak ünnep archetikusok, ős mintázatok, amit pontosan ahhoz kaptad, hogy ezzel a személyiséggel, azzal a hegycsúcsra, ez egy habituális alkat, fizikai alkat, hogy tudsz följutni,
és az a tiéd, de nem véletlen, mint az állatvilágban, és hogy az éjjel élő állatok azok olyan érzékszerveket kaptak, hogy éjjel tájékozódjanak, a vízben élők meg, hogy tudjanak húzni, stb. Stb. Mi is így vagyunk ezzel, ezért van az, hogy minden önismeret azzal kezdődik, hogy elfogadom, megismerem magam, és nem megtagadom magam, és nem véletlen, hogy kitermeli az emberiség azt az árnyékot, mint felelőtlenség és szabadosság, ami mit miről szól. Ezek az ideológiák láthatóak voltak előre, hogy elharapóznak, hogy tagadj meg mindent. Aki vagy, ami vagy, múltadat, stb. Mert akkor esélyed nincs felébredni. Na ez a felelőtlenség és szabadon. Látjátok, ez egy csomag. Mert ez szükségszerűen egyben van. Ugye van a keleten a vidya, a tudás, meg a nem. Ez a sötétség. A sötétség azt jelenti, hogy nem tudás. Tehát nem tudjuk az árnyékunkat integrálni. Nyilván ezt kitermeljük. Bár mindegy, hogy milyen szinten valósul meg, de ezt kitermeljük. Ez gyakorlatilag kitermelődik. És viselkedés szinten pedig azt nézd meg azt javaslom, hogy egyrészt a 2,5 évben, amilyen hatások értek, és még fognak érni, szabadság, felelősség, mozgásszabadság, szólásszabadság, véleményértelmezés, stb. Bárhol érsz a világban, az úgy fog ráthatni, és úgy fogsz reagálni rá, ahol tartasz, és ez mindegy fejlődési lehetőség, hogy érettebb vagy éretlenül reagálsz rá. Mert akkor ez mindenkinek egyedi helyzet, hogy jól fölismerje, hogy mikor, hogyan időzítve, mennyiben kell felelősséget gyakorolni, és miért kell felelősséget vállalnom. Ahogy mondtam, ennek a rajzolata ott volt. Ugye? Tehát, hogy ezek nincsenek általános receptek, ezek egyedi helyzetek. Akár például vakcina, egészségügy, vagy bármilyen témában. Mert akkor nyilván magadért vállalsz felelősséget, de valamilyen értelemben a másikért is kell, különösen, hogyha gyermek, vagy nincs olyan tudatszinte, de nem ő helyette. Tehát nincs abszolút felelősségvállalás, mert mindenki hozott egy dolgot, egy csomagot. Nem véletlenül van az, hogy aki segítőhivatásban van hozzámosulva, pontosan tudja, hogy van két alapszabály. Meg egyébként nem kell segítőhivatásban lenni, hanem szereted a másikat. Nem biztos, hogy azzal segítesz, hogy kiszolgálod a játszmáját, aki meg segítő hivatásban van, az kifejte jelsz, hogy patológiát nem szolgálunk ki. Mert egyébként meg nem fog gyógyulni és nem fog lébredni, tehát akkor létrejön tulajdonképpen egy vesztes-vesztes játszma. Tehát szabadság, felelősség együtt jár, és ennek az együttműködtetése jól időzítve térben és időben. Ennek az árnyék a szabadosság, felelőtlenség és tagadása annak, ami van, vagy ami vagy. És itt jön megint a kávé, krumpli és folyás nekem a meséből, hogy ezt előttünk van, hogy az emberiség milyen szinten fogja megélni. Tehát a kollektív folyamatokat nézzük, az egyik a fölnövés iránya, és a közösséget nézzük, ahol növekszik az egyén felelőssége, szabadsága, és beemeli azt, aki van. A másik ennek az ellenkező, és ezzel kapcsolatos ideológiának az elharapózása, ami mindig végső tartalmakkal operál az emberiség. Ha megnézitek, amikor különböző rendszerek létrejönnek, az emberlét hierarchizáltsága, egyenlősége, egységkeresése, most egyenlőség és szabadságkeresése. Tehát előttünk ez az időszak beindíthat, ezt már régebben mondom, egy olyan világot, ahol a világban megjelenhet a szabadság és egyenlőség világdiktatúrája, nem kevesebb. Ez az egyik verzió. Ahogy minden ilyennel, ami lejött a sűrű anyagba, öntudatlanul torz módon valósult meg. Ez egyik alternatíva, ha most kollektíven nézzük, amit most ez a 2,5 évben indított, szabadság felelősség tekintetében, vagy pedig a társadalmaknak a fölnövése és tudatosulása. De ezt itt kezd, hogy nézd meg azokat a pontokat, hogy amiket mondtam, hogy hol nem vállaltál felelősséget, hol nem volt szabad, hol nem realizáltál, hogy felelősséget tudj vállalni, hogy szabad legyél, hol vannak elakadt, fellendőtt személyiség részeid, vagy gyermeki személyiség részeid, és ez még két dolog szokott társulni, a félelem és a bűntudat. Tehát, hogy hol akadályoz meg ebben a félelem és a félelemnek az a része, ami egyébként furcsa, mert a félelemben benne van az, hogy félelem, nem vagyok egész elememben, de a félelemnek van egy túlélő funkciója, illetve van egy olyan, hogy ott még nem tartok, azt még tapasztalom kell, ezért van egy korlát. De van a pusztító félelem, önkorlátozó hiedelemrendszer, sérült személyiség, ami nem enged tovább tágulni, szeretni tovább fejlődni. Ugyanúgy a bűntudat, az a másik arca, hogy van egy ilyen normál, ez keleten inkább lelkiismeretnek nevezik,
nyugati pszichológia mondta azt régebben, hogy a bűntudatkeltésre dolgozik a felettesén. Ennek is van egy progresszív része, nem véletlenül, hogy egy szociopatának, pszichopatának vagy egy dark személyiségnek nincs bűntudata, ezért bármit meg tud tenni. Az egy nagyon súlyos pszichopatológiai helyzet. Tehát ha van bűntudatod, örülj, mert nem nagyon beteg. Ha túl nagy bűntudatod van, az például a neurózis. Tehát, hogyha túl struktúrált a felelettes ér, és óriási bűntudatod van, ott jönnek a neurózisok. De ha Krembergi pszichopatológiai skálát nézzük, a neurózis az egy eléggé fejlett személyiség. Mert aki már tud szorongani és bűntudatot megélni, az már elég fejlett személyiség. Az meg nagyon beteg, aki nem szorong, és nem tud bűntudatot megélni, miközben árt magának és a másiknak. De nyilvánvalóan ennek is minden, ami kis mennyiségben orvosság, nagy mennyiségben méreg, nyilván a bűntudat lehet blokkoló, amikor az ego fűtőzi saját magában, és valami éretlenségében benne van. És akkor most így a végén, kérlek egy picit figyeljetek megint befelé. Úgy az a módszerrel most egész egyszerűen csak, hogy hunyd be a szemed és figyeld a légzésedet. Hát legyél tanulja annak, ahogy a légzés történik. Bármi eltereli a figyelmedet, tér vissza kérlek a légzésedhez. És most vidd a figyelmedet kérlek a csukott szemmel a homlokod közepére, tehát a két szem közötti homlokod közepén lévő térre. Ott van egy ilyen üres tér, megfigyeled, és most újra idézd meg ezeket a kulcsfogalmakat saját magadban, saját életedben, hogy felelősség, szabadság és ennek a kettőnek az összefüggése. És most nézd rá, hogy vagy ezzel esetleg, mire inspiráltak ezek ez az együtt töltött idő. Ha van benned valami elhatározás, vagy már az elején éreztél valamilyen testérzetet, valamilyen érzelmet, olyan szimbólumot, ami az arra sarkol, hogy ezzel foglalkozz. Ezzel dolgod van, szembenéz, akár önismereti segítséget kér, akkor akár te egyszerre egy elhatározást. És lassan, fokozatosan tekints kifelé. Ugye a végén, hogy jobban születeknek is szóljunk, ki elég bátor hinni, hogy szükség van a gondolatára, szépségre, jóra, ideára, csak aki gyermek és bolond. Nagy a világ, s láttuk elégszer, szépség, utasság, ritka vágy, győz a tömeg, s a utaság, a tömegen a kényszer. És mi mégiscsak nézzük magunkba, bár reménytelen ez a munka, így szebb lesz, szól bennünk a gyermek. És szól a bolond, más kisegítsen. Tékozlom magam, s teremtek, magam kedvére, mint az Isten. Szabó Lőrinc gyermek és bolond szívű versével szeretnék tőletek most búcsúzni, és a kedves nézőktől. Keresd meg magadban ezt a bolondot és a gyermeket, és legyen bele bölcs bolond és törj föl. Ezt kívánom. Nagyon szépen köszönöm.